Szeretettel köszöntök mindenkit a názáreti Jézus Krisztus nevében, és mai alkalommal egy különleges kérdéssel fogunk foglalkozni a Szentírás alapján, ez pedig az anyagiakkal kapcsolatos összefüggéseket vizsgáljuk a Szentírás kijelentései alapján. Első dolog, amit meg kell ismernünk, az anyagi világnak az eredete, és a kijelentés megismerésének a feltételével kapcsolatosan, ami itt elhangzik. Először is egyértelművé kell tennünk, hogy a világban minden, ami jó van, az akár legyen anyagi szintű, akár lelki szintű, vagy szellemi szintű, az minden Istentől van. És az, ami ebben a világban megromlott, bűnös, gonosz, az pedig mind a sátán munkájának és az ő jelenlétének, a valóságának a tükröződése. De Isten azért küldte el az ő fiát, hogy a sátánnak, a gonosznak, a sötétségnek minden munkáját lerombolja. Azért, hogy az igazság nagyjá, hatalmassá és dicsőségessé váljon. Ebben a tanulmányban elsősorban olyan igazságok kerülnek világosságra, amelyek egyrészt nagyon sok istenfélő ember életébe el van rejtve, és nem látják ezeket az igazságokat. Abban az esetben, hogyha számodra az Isten igazsága kevésbé fontos, mint a saját vallásodnak, saját gyülekezetednek a hagyományai, vagy pedig a saját nézeteid, akkor kérlek, hogy ezt a tanítást, ezt a videót ne nézd meg, mert semmi értelme. Abban az esetben pedig, hogyha úgy gondolod, hogy nyitott vagy Isten igéjére, és kész vagy elfogadni azokat az igazságokat, amelyeket Jézus Krisztuson keresztül az Új Szövetségbe és az apostolokon keresztül kinyilatkoztatott a Szentírás, akkor kérlek téged, hogy velem együtt mondd el ezt a rövid imát, amelyben kérjük azt, hogy Jézus Krisztus által az Atya a Szentléleken keresztül világosítsa meg a mi szellemi értelmünket, arra vonatkozólag, hogy készek legyünk elfogadni azokat az igazságokat, amelyeket az utolsó időben számunkra kinyilatkoztatott. Atyám, a názáreti Jézus Krisztus nevében kérlek tégedet, amint te megígérted, hogy ahol ketten vagy hárman összejönnek a te nevedbe, ott te jelen vagy. E mai alkalommal is azért jöttünk össze ezen a helyen, hogy a te igédet felmagasztaljuk, és neked adjunk mindenért dicsőséget. Kérünk tégedet, Atyám, tegyél alkalmassá minket arra, hogy a mi szívünk kész legyen arra, hogy elfogadjuk a bibliai igazságokat, azokat a kijelentéseket, amelyeket te adtál a Szentlélek által a prófétáidon, az apostolaidon, és legfőképpen a te fiadon, Jézus Krisztuson keresztül. Kérlek, legyél jelen ezen az alkalmon, és azok, akik ezt a videót nézik, szintén kérlek tégedet, adjál nékik mély belátást azokba az igazságokba, amelyektől eddig el voltak zárva, vagy amelyeket nem értettek tisztán. Kérlek, nyisd meg ezt, nyisd meg a mi értelmünket, a mi szívünket arra, hogy készek legyünk befogadni az igazságot, és nem csak az igazságnak a hallgatói legyünk, hanem az igazságnak cselekvői is. Kérlünk erre téged, Atyánk, adjál kegyelmet a názáreti Jézus Krisztus nevében, a Szentlélek által. Amen.
Köszöntök mindenkit még egyszer a názáreti Jézus Krisztus nevében, és először is felolvasnák Timóteushoz írott levél, második levél, 3. fejezet 16. és 17. versét, ahol Pál apostol ezt mondja Timóteusnak. A teljes írás Istentől ihletett, és hasznos a tanításra, a fedésre, a megjobbításra, az igazságban való nevelésre, hogy tökéletes legyen az Isten embere, minden jó cselekedetre felkészített. Amen. A Timóteushoz írott levélben Pál apostol egyértelműen kifejti nem csak Timóteus felé, hanem minden későbbi keresztény, Krisztus követő ember számára azt, hogy a teljes Biblia, a teljes írás az Istentől ihletett, Szentlélektől származik, és ezekben leírt dolgok hasznosak a tanításra, a megfedésre, a megjobbításra, az igazságban való nevelésre, hogy ezáltal tökéletessé legyen Isten embere. Azért adta Isten az ő szavát, hogy azok, akik őt keresik, ezeken a kijelentéseken, szavakon keresztül megismerjék az igazságot, és ahogy Jézus mondta, hogy amikor megismeritek az igazságot, az igazság szabadokká tesz. Mai alkalommal is Isten igéjére, a kijelentett igazságra helyezzük a mi életünket, és én is erre próbálom tenni a hangsúlyt, hogy mindenki arra az alapra, arra a kősziklára, arra a kijelentett igazságra helyezze az életét, mint a bölcsember, aki nem homokra építette az ő házát, hanem kősziklára, és amikor jöttek a viharok, jöttek a nehézségek, jött az árvíz, akkor nem vitte el az ő házát, az ő életét, az a katasztrófa, ami ebbe a világba jött. És a másik alapvető igazság az, hogy semmilyen kijelentett, szellemi kijelentés, amely bármilyen szellemi lénytől, akár angyaloktól, különböző halott személyektől nyilatkoztatik ki, amiről tudva lévő, hogy nem Istentől való, akármilyen kinyilatkoztatott ige, vagy kinyilatkoztatott kijelentés, hogyha nem egyezik meg a Szentírással, akkor az nem Istentől van, és azt el kell utasítanunk. Ezt mondja a Galata levél 1. fejezet 8. versében. De ha szinte mi, avagy mennyből való angyal hirdetne is néktek valamit, azon kívül, mit nektek hirdettünk, legyen átok. Amen. Na most itt Pál apostol nem arról beszél, hogy egy gyülekezetben téged megtanítottak valamire, és te ahhoz ragaszkodjál, mert neked ezt tanította a gyülekezet, vagy az az egyház, vagy az a vallás. Hanem arról beszél, hanem amit ők tanítottak. Tehát nem amit XY vagy én tanítok neked, hanem ami a Szentírásban benne van. És ha még szellemi lény, angyal, vagy akárki megjelenik, és olyan kinyilatkoztatásokat tesz, amelyek ellen mondanak azoknak az igazságoknak, amelyet az apostolok és Jézus Krisztus hirdetett, azok számotokra legyenek átokká, forduljatok el azoktól. Amen. Ezek alapvető igazságok, amelyek mint egy zsinórmérték, mint egy kőszikla, tudjuk viszonyítani azt, hogy mi az igazság és mi a hamisság. És mielőtt elkezdeném a tanítást Isten igéjéből mélyebben, el kell, hogy mondjam, hogy évszázadokon keresztül a középkori ébredések, amik voltak, fokozatosan állította helyre azokat a
az igazságokat, amelyeket a középkori államvallás úgymond a saját tévtanításaival, eretnekségeivel gyakorlatilag elleplezett. És nem állt meg az ébredés ma sem, nem állt le az igazságnak a kutatása, és nem állt le a Szentléleknek a kijelentése, ma sem. Vannak olyan elrejtett, még olyan igazságok és kijelentések, amelyeket még a jövőben fogunk csak megismerni a Szentlélek kijelentése által. Amen. Először is arról szeretnék beszélni, hogy milyen igéket tartalmaz az Új Szövetség arra vonatkozólag, hogy kell-e a Isten népének, azoknak az embereknek, akik megtértek Jézus Krisztusban, és újjászülettek víztől és Szentlélektől, van-e részükre kötelező tized, vagy pedig kötelező egyházadó. És el kell mondanom, hogy ez egy nagyon komoly dolog. Nagyon komoly dolog ez a tanulmány, azért, mert éppen nem anyagi. Nem csak anyagi, hanem nagyon is szellemi tanítás. Azért szellemi, mert Isten a jelen való világba a 20. század végétől fogva, kifejezetten most a 21. században erre vonatkozólag is meg akarja nyitni Istennek a tárházát azért, hogy az emberek anyagi szinten is szabadságban éljenek. A szabadság az azt jelenti, hogy semmi sem kötelező. A szabadság azt jelenti, hogy te nem azért adsz bármit is, mert kötelezővé teszik, és megmondják annak mértékét, hanem azért adsz, mert téged Isten indít. És ezeknek a valóságáról és a Szentlélekben való járásnak az anyagi dolgairól fogok most tanítani. Először is felolvasnám Jézus életében a Lukács evangéliumában a 11. fejezet 42. versétől az Isten igéjét, ahol Jézus beszél a farizeusokhoz, és azt mondja: de jaj néktek farizeusok, mert megadjátok a dézsmát, a mentától, a rútától és minden parétól, de hátrahagyjátok az ítéletet és az Isten szeretetét, pedig ezeket kellene cselekedni, és amazokat se elhagyni. Amen. Jézus idejében köztudott volt az, hogy az akkoriban legelfogadottabb vallási irányzat Izraelben az egyik a farizeusok irányzata volt, akik nagyon törvénykező vallású emberek voltak, és minden le volt rögzítve, amiben sok minden jó is volt, de alapjába véve a törvénykezés önmagába nem visz közelebb Istenhez, hanem éppen ellenkezőleg, ahogy Jézus mondja, ahogy megfedi a farizeusokat, hogyha nincs mögötte szeretet, nincs mögötte igazság és isteni ítélet, akkor nem ér semmit. És ebből a szempontból fedi meg Jézus a farizeusokat. Farizeusok Jézus korában az ég adta a világon mindenből tizedet fizettek. És ezt olyan komolyan és erőteljesen hirdették, hogy azokat az embereket, akik nem voltak hajlandók tizedet fizetni,
azokat a világ utolsó embereinek tekintették, és magukat azért is tartották felsőbbrendűnek, mert ők nem csak idézőjelben a szombatot tartották meg a végsőkig, hanem az ég egyatt a világon minden egyes javukat, még az utolsó paréból is megadták a tizedet, és erre büszkék voltak, és ezt méltán hirdették, hogy ők aztán mennyire betöltik Isten törvényét. De valójában tudjuk a különböző jézusi történetekből, hogy a szeretet oly mértékig hiányzott belőlük, és az elfogadás azoknak az embereknek a megsegítése, akik alacsonyabb szinten voltak, mint ők, akár gazdagságban, akár pedig Isten ismeretében, ezeket az embereket, nem beszélve a kívülvalókról, ezeket méltánytalanul megvetették. Máté evangéliuma 23. fejezet 13. versében ezt mondja szintén Jézus. Jaj néktek, képmutató írástudók és farizeusok, mert megdésmáljátok a tizedet, megdésmáljátok a mentát, a kaprot és a köményt, és elhagyjátok, amik nehezebbek a törvényben, az ítéletet, az irgalmasságot és a hűséget. Pedig ezeket kellene cselekedni, és amazokat sem elhagyni. Jézus idejében, amíg Jézus élt itt a földön, és nem történt meg az ő keresztre feszítése és halála, és ezt követően a feltámadása, azt az időszakot Mózes törvény adásától fogva a Ószövetségnek nevezzük. És majd később kiderül az Isten igéjéből, hogy ez az időszakban a törvény előírta a tizedfizetést, és sok minden mást is, ezen kívül a körülmetélkedéstől kezdve olyan ruházkodási, öltözködési, életviteli szabályokat szabott Isten, amelyet azért adott az akkori zsidó népnek, hogy élete legyen. Ezeket a törvényeket az Ószövetség keretein belül adta. A 10 parancsolat volt Istennek az egyik örökelvű parancsolata, és ezen kívül voltak a ceremoniális törvények, amelyek úgymond a zsidó papsághoz, a lévi papságához vonatkozólag tartoztak, és ilyen volt a tizedfizetés. Eredetileg azért rendelte el Isten a tizedfizetését, hogy mivel volt egy olyan nemzetség Izraelen belül, volt egy olyan törzs, amelyiknek nem lehetett Izrael földjén földtulajdona, nem élhetett abból a földnek a megműveléséből, hanem neki az öröksége Istenben volt, ezért adta Isten számukra a tizedet Izrael népétől, hogy abból éljenek. Annak érdekében adta ezt, hogy teljes egészében Istennek szolgáljanak. Na most, a választott papság az Ószövetségben a Lévi nemzetsége volt. Áron és családjának a leszármazottai. Az Új Szövetségben Jézus kereszthalálával és feltámadásával ez megváltozik. És ahogy mondja a zsidókhoz írott levél, ahogy megváltozik a törvény, ahogy megváltozik a papság, úgy megváltozik ezzel együtt a törvény is. És az Új Szövetségben már nem lévitai papság van, hanem egy magasabb rendű papság van, amit úgy nevez a Biblia, hogy melkisédeki papság, és ennek a legnagyobb képviselője Jézus Krisztus, és ennek a papságnak, ennek a királyi nemzetségnek, királyi papságnak minden egyes hívő a tagja. Tehát nem az van az Új Szövetségben, hogy van egy privilegizált közösség, aki kizárólagosan rendelkezhet minden javakkal, ami Isten tárházába bejön,
hanem az új szövetségben majd meglátjuk, hogy Isten úgy rendelkezett, hogy mindenki egyenlőképpen tudjon élni, ezért Isten gondoskodott arról, hogy a szegények, az özvegyek, az árvák és a nincstelenek részére felszabadítsák azokat a javakat Isten egyházában, Krisztus testében, amelyeket az Isten adakozás révén és nem tized révén gyűjt be. A Lukács evangéliumában ezt mondja a 18. fejezet 11. versétől a 14-ig. A farizeusok megállván így módon imádkozzék magában. Isten, hálákat adok néked, hogy nem vagyok olyan, mint egyéb emberek, ragadozók, hamisak, paráznák, vagy ím a vámszedő is. Böjtölök 2-szer egy héten, dézsmát adok mindenből, amit szerzek. A vámszedő pedig távol állván még szemeit sem akarja vala az égbe emelni, hanem veri a vámszedő a mellét, mondván, Isten, légy irgalmas nékem bűnösnek. Mondom néktek, ez megigazulva ment el alá az ő házába, inkább, hogy nem amaz, mert valaki felmagasztalja magát, megaláztatik, és aki megalázza magát, felmagasztaltatik. Alapigazság az, hogy nem cselekedeteink által üdvözülünk, hanem Isten kegyelme által. Nagy divat lett ma is, mint a régi korban, a farizeusok idejében az, hogy az emberek cselekedeteik által próbálnak kiérdemelni üdvösséget. Ha nincs mögötte a szeretet, nincs mögötte az igazság, hanem ezeknek a kompenzálására, ezeknek az ellentételezésére cselekszik ezeket, az egész semmit nem ér, hanem olyan lesz, mint a farizeusoknak a kovásza. Az egész csak egy képmutatás. Amikor arról beszélünk, hogy kell-e tizedet fizetni az új szövetségben, az új szövetségi egyházban, akkor szokták idézni a Pál apostol zsidókhoz írott levéleiből a következő részeket. Zsidókhoz írott levél 7. fejezet első versétől a 27-ig olvasom. Mert ez a Melkisédek, Sálem királya, a felséges Isten papja, aki a királyok leveréséből visszatérő Ábrahámmal találkozván őt megáldotta, akinek tizedet is adott Ábrahám mindenből, aki elsőben is magyarázat szerint igazság királya, azután pedig Sálem királya is, azaz békesség királya. Apa nélkül, anya nélkül, nemzetség nélkül való. Sem napjainak kezdete, sem életének vége nincs, de hasonlóvá tétetvén Isten fiához, pap marad örökké. Nézzétek meg pedig, mi nagy ez, kinek zsákmányból tizedet is adott Ábrahám a pátriárka, és bár azoknak, akik Lévi fiai közül nyerik a papságot, parancsolatjuk van, hogy törvény szerint tizedet szedjenek a néptől, azaz ő atyafiaiktól, jól lehet, ők is az Ábrahám ágyékából származtak, de az, akinek nemzetsége nem azok közül való, tizedet vett Ábrahámtól, és az ígéret birtokosát megáldotta. Pedig minden ellentmondás nélkül való, hogy a nagyobb áldja meg a kisebbet. És itt is halandó emberek szednek tizedet, ott ellenben az, aki bizonyság szerint él. És hogy úgy szóljak, Ábrahámtól fogva tized vétetett Lévitől is, a tizedszedőtől. Mert ő még az atya ágyékában volt, mikor annak elébe ment Melkisédek. Ha tehát a lévita papság által volna a tökéletesség, mert a nép ez alatt nyerte a törvény, ami szükség tovább is mondogatni, hogy más pap támadjon Melkisédek rendje szerint, és ne Áron rendje szerint. Mert a papság megváltoztatásával szükségképpen megváltozik a törvény is. Mert akiről ezt mondatnak, az más nemzetségből származott,
amelyből senki nem szolgált az oltár körül. Mert nyilvánvaló, hogy a mi úrunk Júdából támadott, mely nemzetségre nézve semmit sem szólott Mózes a papságról. És még inkább nyilvánvaló az, ha Melkisédek hasonlatossága szerint áll elő más pap, aki nem testi parancsolatnak törvénye szerint, hanem enyészhetetlen életnek ereje szerint lett. Mert ez a bizonyságtétel. Te pap vagy örökké Melkisédek rendje szerint. Mert az előbbi parancsolat eltöröltetik, mivel hogy erőtelen és hasztalan, mint hogy a törvény semmiben sem szerzett tökéletességet, de beáll a jobb reménység, amely által közeledünk az Istenhez. És amennyiben nem esküvés nélkül való, mert amazok esküvés nélkül lettek papokká, de ez esküvéssel azáltal, aki azt mondta neki, megesküdött az Úr, és nem bánja meg. Te pap vagy örökké, Melkisédek rendje szerint. Annyiban jobb szövetségnek lett kezesévé Jézus. És amazok jó lehet többen lettek papokká, mert a halál miatt meg nem maradhattak, de ennek, mint hogy örökké megmarad, változhatatlan a papsága. Ennek okáért mindenképpen üdvözíti is azokat, akik ő általa járulnak Istenhez. Mert minden, ha él, hogy esedezzék érettük, mert ilyen főpap illet vala minket, szent, ártatlan, szeplőtelen, a bűnösöktől elválasztott, és aki az egeknél magasságosabb lőn. Akinek nincs szüksége, mint a főpapoknak, hogy napról napra előbb saját bűneikért vigyenek áldozatot, azután a népéért, mert ez egyszer megcselekedte, és magát megáldozván. Amen. Jellemzően ezeket a bibliai igéket szokták idézni az Új Szövetségből azok az egyházak és gyülekezetek, amelyek a 10 gyakorlatát hirdetik, és a 10 gyakorlatát várják el az emberektől. Természetesen az Ószövetségből is rengeteg igét idéznek, ezen kívül, ezen a pár igén kívül, hogy igazolják azt, hogy ők teljes mértékben jogosultak arra, hogy tizedet szedjenek, és ezt a gyakorlatot fenntartsák, illetve hogy kárhoztassák azokat az embereket, akik nem adnak tizedet. Van egy másik vallási irányzat, aki jellemzően nem közvetlenül az embereket tizedeli meg, hanem az adófizetőkön bevételeiből az állam felé adott pénzeket tizedelik meg. Ilyenek a nagy elfogadott történelmi egyházak, ahol úgymond az államtól akár az 1% révén és különböző állami támogatások révén óriási pénzeket, milliárdokat kérnek az államtól és követelnek ki, különböző megállapodások, szerződések révén, de tudjuk azt a Bibliából, hogy a Krisztus egyháza az teljesen elkülönül a világi hatalomtól, a világi államtól, ezért az az egyház, ami Krisztus teste, az nem köt olyan szövetségeket a világgal, aminek révén gyakorlatilag többre értékeli a világnak a javait, a világtól jövő bevételeket, mint Istennek ajándékát és azt a kegyelmet, amit nem az anyagi világ biztosít részükre, hanem a Szentlélek által Isten áldásán és Isten kegyelmein keresztül közöl az Isten népével az Isten. Ahhoz, hogy megértsük a Melkisédekhez kell kapcsolatos kinyilatkoztatott igéket, el kell mondanom egy pár információt Melkisédekről, és Melkisédek Sálem királyáról. Az Isten igéje azt mondja, amit előbbiekben felolvastam, hogy mivel Lótot elvitték idegen hatalom,
ennek a megmentésére indult, testvérének, rokonának megmentésére indult Ábrahám, hogy megmentse őt, és amikor Isten kegyelméből, Isten hatalmával együtt sikerült neki megszabadítani Lótot, de nem csak Lótot, hanem azokat az embereket is, akik a környező népektől elrabolt ez a hatalom, és azoknak javait, akkor visszatérve Ábrahám találkozott Melkisédekkel, akit úgy hívva a Biblia, hogy Sálem királya, amit köztudott, hogy Jeruzsálem a békesség királyának nevez meg a Biblia, és egy nagyon érdekes dolgot mond el, hogy apa nélkül és anya nélkül, nemzetség nélkül való, akinek sem napjainak kezdete, sem életének vége nincs. Most azt tudnunk kell, hogy olyan személy, akinek sem napjainak kezdete, sem apja, sem anyja nincsen. Ilyen személy, csak egyetlen egy személy van a Bibliában, akitől minden származik. Ugyanis minden lénynek, akit Isten teremtett, akár az embereket nézzük, akár az angyalokat nézzük, volt egy teremtésének, egy létrehozásának, egy megszületésének napja. És ugyanúgy Jézus Krisztusról is, Isten fiáról beszél az ószövetségi kinyilatkoztatott ige, amely kinyilatkoztatja azt, hogy az atyától származik. Az atyából származik, mielőtt a világ teremtve lett. És ő benne teremtetett Isten mindent, ami van, mind a jövendő dolgokat, mind a jelenvalókat. És tudjuk azt Isten igéjéből, hogy ez a személy is, tehát létezésének volt egy kezdete, minden teremtésnek, minden Isten alkotásának kezdetéül szerezte őt az Atya. Az, aki itt megjelenik, mint Sálem királya, mint a békesség királya, hitem szerint ez nem más, mint az Atya megtestesülése. Ő az, aki senkitől nem származik. Ő mindennek a kezdete. Őtőle származik a Fiú is, őtőle származik a Szentlélek is. Ez a személlyel találkozott egy megtestesülésével maga Ábrahám is. És amikor találkozott vele, akkor azt mondja az Isten igéje, hogy abból a zsákmányból, amit Ábrahám szerzett, a királyoknak a leveréséből, akik elrabolták Lótot, családját és minden vagyonát, illetve azoknak a környező népeknek a javait és embereit, családtagjait, amit elraboltak, azokból tizedet fizetett neki Ábrahám. Nem abból adott Ábrahám tizedet Melkisédeknek, ami az ő java volt. Sőt, a Bibliából, aki elolvassa és utána néz Mózes könyvébe, Mózes első könyvébe ezekről a dolgokról, ott egyértelműen kiderül, hogy ezeket a szerzett javakat, amiket az ellenség királyok legyőzése révén szerzett Ábrahám, nem kívánta Ábrahám megszerezni. Nem kívánt ennek a tulajdonát magáénak tekinteni. Holott általában ilyen esetben jogosult volt, aki ilyen esetben megszabadította a környező népeket az ellenségtől, a javak egy részéből részesülni. De Ábrahám
egy igazán Istenben járó ember volt, akinek nem az anyagi javakra volt szüksége, mert tudta azt, hogy azok az anyagi javak ebből a világból valók, és olyan emberektől valók többségében, akik e világnak a fiai voltak, hanem ő arra az áldásra vágyott, amelyet Isten ad. És nekünk is, és minden istenfélő embernek, aki Istent szereti, elsősorban nem a világ áldására, a világ anyagi javait kell, hogy előtérbe tartsa az életében, ahogy ezt annyira hirdetik ma divatosan ezek a anyagi áldásokat hirdető és anyagi áldásokra vágyó embereknek a tömegei, hanem azt az áldást kell vágyni, amit Isten ad. És ezt az áldást kapta meg Ábrahám, Melkisédek, Sálem királyától. Tehát első dolog az, hogy Ábrahám nem a saját javaiból adott, hanem abból a javakból, amiket egyetlen egyszer szerzett. A királyoknak a leverése révén, amelyre bár jogosult lett volna, de ő arra nem tartott igényt, annak egy részéből a 10-et adott Sálem királyának. Az életben többet nem mondja az ige, hogy bármikor is adott volna továbbiakban Ábrahám 10-et bárkinek is, így Sálem királyának is. Hanem ez egyszerű cselekedet volt. És a Bibliából itt elmondja szimbolikusan, hogy azáltal, hogy Ábrahám 10-et adott a Sálem királyának, Melkisédeknek, ezért szimbolikusan, szellemi módon az ő magva, aki még meg nem született, a Lévi nemzetség, az ő utódainak utódja, és 10-et adott szellemi szinten Istennek. Na most tudnunk kell azt, amikor ezeket az igéket értelmezzük, hogy a Szentlélek miért hangsúlyozza ki ezeket az igéket. Az első célja a Szentléleknek a zsidókhoz írott levélből, már címéből is kiderül, hogy elsősorban a zsidókhoz írottatott azért, hogy megvilágítsa számukra, hogy mennyivel magasabb rendű papsága van Jézus Krisztusnak, akinek nem a törvény, a mózesi törvény révén, isteni kinyilatkoztatás révén, mint halandó emberek nyerték el a papságot, hanem egy olyan papságról beszél, amely örökké való, amiben nincsen halandóság, hanem enyészhetetlen, legyőzte a halált. Ennek az utódja maga Jézus Krisztus. És amikor így látjuk ezeket az igéket, akkor érthető meg, hogy ahogy mondja továbbiakban, hogy az Ábrahám magva, mint a lévitai papság, mint halandó emberek szedtek 10-et. És a Melkisédek királya, az pedig nem halandó király volt, hanem az örökkévaló, a mindenségnek az atya. És ennek is csak egyetlen egyszer adott 10-et Ábrahám. Miért fontos ezt kihangsúlyoznom? Azért, mert ez nem volt egy olyan törvény és olyan gyakorlat Ábrahám idejében, hogy ő attól a pillanattól fogva 10-et adott volna. Nem, ez egyetlen egyszer történt meg, és tudjuk a szimbolikából is, hogy megáldotta ezért Isten, abban a hitben, és azért áldotta meg Isten, mert
a javakat, a szellemi javakat kereste, az Isten áldását, és nem az anyagi javakat. És beszél továbbiakban arról, Isten, hogy mert a papság megváltoztatásával szükséges, hogy megváltozzék a törvény is. Tehát azzal együtt, hogy az Ószövetségben volt a lévita papság, aki törvény erejénél fogva tizedet szedhetett, annak megváltoztatásával, hogy megváltozott a törvény, ugyanis már nem az Ószövetség alatt élünk, hanem az Új Szövetség alatt, ezzel törvényszerűen megváltozott a papság is, és a papsággal együtt nincsen kötelező tized, hanem a szabadság van meg. Nem azért adott tizedet Ábrahám, mert őt erre kötelezte volna Isten, hogy az ő saját javaiból adjon, vagy a máséból, hanem abból a javakból adott, amit ő a királyok leveléséből máséból szerzett, és egyetlen egyszer adott. Miért fontos a zsidókhoz írott levélben ennek kihangsúlyozása, hogy más papság támad? Azért fontos, mert a zsidók számára csak lévitai papság, lévitai leszármazott lehetett pap. Viszont Jézus Krisztus, ahogy mondja a zsidókhoz írott levélben, nem volt lévitai származású, ezért nem lehetett volna pap sem. De mivel őt nem emberi ígéretek, vagy nem törvény szerint tették pappá Mózes idejében, hanem az Isten ígéret szerint, amit eleve elrendelt, már profétikusan kijelentett az Ószövetségben, azáltal tette pappá, ahogy mondja itt az ige, hogy aki nem testi parancsolatoknak törvényes szerint, hanem enyészhetetlen életnek ereje szerint lett, mert ez a bizonságtétel, te pap vagy örökké Melkisédek rendje szerint. Mert az erőbbi parancsolat eltöröltetik, mivel hogy erőtelen és haszontalan, mint hogy a törvény semmiben nem szerzett tökéletességet, de beáll a jobb reménység, amely által közeledünk Istenhez. És amennyiben nem esküvés nélkül való, mert amazok esküvés nélkül lettek papokká, de Jézus Krisztus esküvéssel azáltal, aki azt mondaná néki, megesküdött az Úr, és nem bánja meg, te pap vagy örökké Melkisédek rendje szerint, annyiban jobb szövetségnek lett kezesévé Jézus. Miért? Azért, mert azok az emberek, akik lévitai származásuknál fogva Mózes törvénye által és Isten parancsa által papokká lettek, bűnös emberek voltak. És ahogy mondja itt Isten igéje, hogy először a papoknak saját magukért kellett áldozatokat bemutatni, amelyek Jézus Krisztus áldozatára mutattak meg, és annak a bűneltörlő erejére kellett tekinteniük hitáltal, hogy utána, mint megtisztulva, tudják képviselni más embereknek a bűneit Isten előtt, és tudjanak esedezni a nép bűneiért. És ezért kellett óriási mennyiségű áldozatot, bárány, kós áldozatot bemutatniuk. És ezt mondja Isten igéje. Viszont, mert ilyen főpap illet vala minket, itt Jézusról beszél. Szent, ártatlan, szeplőtelen, a bűnösöktől elválasztott, és aki az egeknél magasabbá lett. Kinek nincs szüksége, mint főpapoknak, hogy napról napra előbb saját bűneikért vigyen áldozatot, azután pedig a népéért, mert ő egyszer megcselekedte magát megáldozván. Tehát Jézus, mint tökéletes ember, mint tökéletes Melkisédek rendjéből származó személy, aki nem ebbe a bűnnel terhelt világnak a
terheivel volt terhelve, mint ember, hanem bűn nélkül a Szentlélek által fogantatott, és ő gyakorlatilag, mint tökéletes bárány, mint tökéletes főpap, nem csak azt tette, hogy magát megáldozta az emberiségért, az emberiség bűneiért, hanem azzal együtt magára vette a bűneinket is, és azokat a bűnönket, amiket magára vett, ezt egyetlen áldozatával végrehajtotta, és számára nem szükséges, és nincsen szüksége újabb áldozatokat bemutatnia, mint ahogy némely vallásban gondolják, hogy áldozatokat kell újból és újból naponként és rendszerességgel bemutatni. Megszűnt az áldozati rendszer, mert Jézus Krisztus egyetlen tökéletes áldozatával tökéletessé tette azokat az embereket, akik hozzám mennek. És mivel megszűnt az áldozati rendszer, annak a ceremóniájával együtt, ezért nincsen továbbiakban szükség lévitai papságra, és olyan papságra sem, amely áldozatokat mutat be az Istennek. Amen. És mivel megszűnt ez a papság, ezzel együtt megszűnt az a papsághoz kötődő törvények is, amelyek az áldozatoknak a rendtartására, az áldozatoknak a bemutatására vonatkozik, és ezzel kapcsolatosan azokra a törvények is megszűntek, amely ennek a papságnak a fenntartására rendeltetett. Így a kötelező 10 törvénye is megszűnt. Na most, miért nem kellett Ábrahámnak többször 10 adni, hanem csak egyetlen egyszer önkéntesen adott 10? Azért, mert nem létezett áldozati papság. Nem volt még lévitai papság. Ezért nem kellett neki 10 adni. Az a szemlélet, amit némely ember képvisel, arra vonatkozólag, hogy azért kötelező ma 10 adni, mert Ábrahám adott 10 Melkisédeknek, ez azért nem állja meg a helyét, mert Isten nem mondta, hogy kell 10 adnia Ábrahámnak, ugyanúgy ma sem írja elő az új szövetség, hogy egyetlen egy hívőnek kötelező lenne 10 vagy egyházadót adni a saját egyházának vagy vallásának. Másik dolog, ahogy némelyek szokták idézni azt az igét, hogy hát igen, Ábrahám már adott 10 Istennek, akkor nekünk is kötelességünk, hiszen ő a törvény előtt adott 10 Istennek. Ez sem állja meg a helyét, azért, mert Ábrahám nem csak 10 adott Istennek, hanem körül is metélkezett, és az egész családjának az összes férfi tagját körülmetélte, és mégis az új szövetség, az a királyi törvény, amelyet Jézus Krisztus adott számunkra, szabadságot adott ezek alól a cselekedetek alól, mert nekünk már nem a fizikai testünket kell körülmetélni, hanem nekünk új szívet kell kapni Istentől, a régi kőszív helyett új szívet a Szentlélek által. Újonnan meg kell térnünk, és újonnan kell születnünk víztől és Szentlélektől. Ez az alapszabálya Isten országának. És nem a tizedszedés, és nem azokat a törvényeket kell újból és újból beerőltetni az egyházba, amelyek az embereknek a szabadságát és a Krisztusban való szabadságát korlátozza. Isten, ahogy mondja Isten igéje, hogy a jókedvű adakozót szereti. A jókedvű adakozóról pedig tudnunk kell azt, hogy a jókedvű adakozó soha nem kötelességből adja, vagy kötelező jelleggel adja azokat a javakat, amiket akár Isten számára, akár embertársai számára, vagy Isten munkájára kíván adni. Hanem kinek, amilyen van, és amire van neki szabadsága. Annak érdekében, hogy senki se terheltessen meg a gyülekezetbe.
Amen. Ahhoz, hogy tehát megértsük, ahogy Ábrahám körülmetélte a gyerekeit, az nem azt jelenti, hogy ma attól lesz valaki hívővé, vagy attól fogadja el Isten, hogy körülmetéli a gyermekeit. Hanem attól, hogy azt a kijelentést, ami aktuálisan a mai korunkra kinyilatkoztatott Isten, abban jár valaki. Nem a körülmetélkedésben, nem a tizedszedésben, nem az áldozatoknak a gyakorlatában, amit megszüntetett Isten, hanem azokban a kinyilatkoztatott igazságokban, amik Isten országának az alapjait képezik. És erről fogunk még továbbiakban beszélni. Akkor megnézzük azt, hogy az Ószövetségben miket mondott Isten a tized gyakorlatáról és a tized szedéséről. A Mózes 4. könyvének 18. fejezetének 20. versétől olvasom a 21. verséig. Mondta pedig az Úr Áronnak: az ő földjükből örökséged nem lesz, sem osztályrészed nem lesz néked ő közöttük. Én vagyok a te osztályrészed, a te örökséged Izrael fiai között. De imé a Lévi fiainak örökségül adtam minden tizedet Izraelben, az ő szolgálatukért való osztályrészhez, amellyel teljesítik ők a gyülekezet sátorának a szolgálatát. A bibliai igéből kiderül az, hogy amíg azt mondta az Úr Áronnak, hogy azért adta a tizedet Isten az Áron leszármazottainak, a Lévi papságnak, hogy ők ne a föld körül forgolódjanak. Ne legyen osztályrészük abban a földben, abban az izraeli területben, amit lehet művelni mezőgazdaságilag, hanem kizárólag Isten javaiban részesüljenek, és nekik a szolgálatuk nem a termőföldnek a megművelése legyen, nem annak a termőföldnek a betakarítása, hanem a gyülekezet sátorának a szolgálata. Ezért rendelte, hogy azokat az áldozatokat, amiket naponként be kellett mutatni Istennek, amelyek előre mutattak Jézus Krisztus áldozatára, és tudjuk azt, hogy egy nép között, egy bármelyik nép között, így Izrael népe között is rengeteg vétek, rengeteg bűn volt, rengeteg botlás volt, amelyek miatt naponként végezték ezeket a szolgálatokat, és naponként jöttek az emberek, és tették le a bűneiket, és áldozták meg az állatot. Volt teljesen elégő áldozat, különböző áldozatok voltak, amelyeket naponként minden megadott ünnepen végre kellett hajtani. Mózes 5. könyve 10. fejezet 8. verse azt mondja: abban az időben választta ki az Úr Lévi törzsét, hogy hordozza az Úr szövetségének ládáját, és hogy az Úr előtt álljon, és néki szolgáljon, és hogy áldjon az ő nevében minden napig. Ezért nem volt része és öröksége Lévinek az ő atyafiújaival, az Úr öröksége, amiképpen megmondotta valanéki, az Úr, a te Istened. Ezékiel könyve 44. fejezet 28. verse ezt mondja: és része nékik az örökségük, én vagyok az ő örökségük, és birtokot ne adjatok nekik Izraelben, én vagyok az ő birtokuk. Amen. Tehát ez volt az ő birtokuk, hogy Istennek szolgáltak. Az Ószövetségben Isten kiválasztotta Lévi törzsét a papi szolgálatra. Izrael minden törzsének lett kijelölve Izrael területéből rész, kivéve a lévitáknak, akiknek semmilyen része és öröksége nem volt Izrael földjén, hanem csak az Úr és az Izrael tizede. Tehát Izrael kb. 1/12 része az Úr előtt szolgált, akikről az Isten
a tized révén és áldozatokból juttatott részt. Az Új Szövetségben már minden megtért ember, aki víztől és Szentlélektől újonnan született, krisztusi ember, az a választott nemzetség és a királyi papság része. Tehát a kiválasztott papi nemzetségnek a tagja. Tehát míg Izrael népében csak egyetlen egy törzs volt ilyen, a lévitáknak a törzse, Áron és közvetlen családjának és leszármazottai voltak ezek, addig az Új Szövetségben az összes Isten által kihívott és megtért ember ennek a papi nemzetségnek, ennek a királyi papságnak, Melkisédek papságának a tagja. Ezt mondja Péter első levele, 2. fejezet 9. versétől a 10. verség. Ti pedig választott nemzetség, királyi papság, szent nemzet, megtartásra való nép vagytok, hogy hirdessétek annak hatalmas dolgait, aki a sötétségből az ő csodálatos világosságra hívott el titeket. Aki hajdan nem nép voltatok, most pedig Isten népe vagytok, akik nem kegyelmezettek voltatok, most pedig kegyelmezettek vagytok. Tehát azt mondja Isten igéje, hogy arra hívott el Isten, hogy az ő népét, a kiválasztottakat, a választott nemzetségét, a szent nemzetet, a királyi papságot, a megtartásra való népet arra hívta el, hogy neki szolgáljanak és hirdessék az ő hatalmas dolgait. Aki a sötétségből a csodálatos világosságra hívta el őket. Mivel az Új Szövetség tökéletes áldozata Jézus Krisztus kereszthalála és feltámadása révén a régi ószövetségi ceremoniális törvények, amelyek áldozati törvények voltak, illetve a papi szolgálat és azt biztosító tizeddel együtt teljes mértékben érvényét veszítette. Ugyanis megváltozott a papság, egy új szövetség, nem a mózesi szövetség jött létre, amely Mózes és Isten és Izrael népe között köttetett, hanem egy új szövetség jött létre, amely nem más köttetett, mint Jézus Krisztusban köttetett meg Istennel, Jézus Krisztus vérének áldozata által, ezért az ószövetségi törvényekhez képest egy egészen más papság jött létre, amely nem a lévitai papság, hanem melkisédeki papság, akinek nekünk számunkra egyetlen főpapunk van, tehát nincs nekünk olyan főpapunk, akit mi nevezünk ki, hogy legyen a mi főpapunk, mint Áron volt, hogy kiválasztották a Lévi nemzetségéből, vagy későbbiekben akiket kiválasztottak, hanem ezt a személyt, Jézus Krisztust Isten választotta ki a mi főpapunkul, Melkisédek rendje szerint, enyészhetetlen törvénye által. És miért tette lehetővé ezt? Azt, hogy ez a személy egyetlen áldozatával, amit a mózesi lévi papság nem tudott megvalósítani, ő egyetlen áldozatával megvalósítsa. Azért, mert ő tökéletes volt. Azért, mert ő benne nem volt semmi bűn és semmi vétek. Azért tudta megvalósítani ezt, hogy azért tudta, mert rajta ő volt Isten fia, aki testé lett a Szentlélek által, betöltötte a törvényt, betöltötte az igazságot, és egy napon kész volt arra, mint tökéletes bárány, aki elveszi a világ bűneit, akire szimbolikusan Ábrahám is várt, hogy egy napon meg fog születni, ahogy Ádám is várt rá, aki elveszi a világ bűneit, megszületett, és egy napon nem más olvasta rá a bűneinket, hanem Melkisédek.
a legnagyobb is, a legnagyobb személy a világegyetemben, a világ teremtője, a világ atya. Ő olvasta rá Melkisédek a világ bűneit. És így lett Jézus Krisztusból a halála révén, a feltámadása révén, Melkisédek papságából rendje szerint való főpap. És ezt mondja a zsidókhoz írott levél 10. fejezet 14. versétől a 18-ig. Mert egyetlen egy áldozatával örökké tökéletessé tette a megszentelteket. Bizonságot tesz pedig erről minékünk, a Szentlélek is, mert minek utána előre mondatott ez a szövetség, melyet kötök velük ama nap után, mondja az Úr, adom az én törvényemet az ő szíveikbe, és az ő elméjükbe írom be azokat. Azután így szól, és az ő bűneikről, álnokságaikról többé meg nem emlékezem. Ahol pedig a bűnök bocsánata van, ott nincs többé bűnért való áldozat. Azok a keresztény vallási rendszerek, amik bűnért való áldozatokat mutatnak be, azok nem Krisztus útján haladnak, hanem eltévejedtek, és visszatértek az ószövetségi ceremoniális rendszerekbe. Jézus kereszthalála előtt, mivel Jézus az Ószövetség idején élt, egészen a kereszthaláláig, tartott az Ószövetség és a feltámadásáig, ugyanis akkor, amikor Jézus Krisztus meghalt a kereszten, a Bibliából tudjuk pontosan, hogy egy nagyon nagy esemény történt a zsidó templomba, az áldozati templomba, ugyanis a templomnak a belső felépítése úgy nézett ki, hogy volt egy külső udvar, egy pitvari rész, ahol az áldozatokat bemutatták, és volt egy nagy ünnep, a nagy engesztelés áldozatának ünnepe, amikor az egész népért egyszerre mutattak be áldozatot, és itt az állatnak a vérét, azt bevitték nem csak a templomba, hanem a templomnak a legbelső részébe, a Szentek Szentjébe. És itt, amikor bevitték a Szentek Szentjébe, akkor ezzel a vérrel hintették meg a fridládát, az Isten felé való előre mutatásul, hogy egy napon a tökéletes bárány azt a bűnt, amit a nép elkövetett, azt mind el fogja törölni. És szenté teszi azt a házat, amelyben Isten jelen van. És szenté teszi az embereknek a szíveit, amelybe kíván lakni Isten. Újjá teszi a fridládát. Tökéletessé. Tehát Jézus Krisztus kereszthalála előtt, mivel Ószövetségbe élt, és ezért az Ószövetséget betöltötte, sohasem mondott ellene a tized szedésének. Ezért mondja, hogy amit a farizeusok mondanak, megcselekedjétek, de ne cselekedjetek hasonlóképpen, ahogy ők tesznek, hogy bár a tizedet megadják, de a szeretetet, a hűséget, az Isten ítéletét pedig megveti. És nem volt Isten az Ószövetségben Jézus idejében, tehát Jézus egyértelműen azon az állásponton volt, hogy amíg Ószövetség van, akkor Ószövetség szerint kell élni, amikor eljött az Új Szövetség, akkor új szövetségi törvények szerint kell élni. Jézus kereszthalála után sem adott utasítást a tanítványainak a tized és a kötelező egyházi adó beszedésére. Sőt, ő maga, amikor itt járt a földön, még az Ószövetség ideje alatt, ő maga nem szedett tizedet, sem egyházadót, hanem tiszta szívből való adakozások voltak a szegények és a rászorulók javára, amiről tudjuk majd a Bibliában, hogy
ebben nagyon szolgálatkészek voltak, sok-sok asszony és sok-sok tanítvány. A tanítványok maga Jézus Krisztus kereszthalála és feltámadása után soha nem tanítottak arról, hogy tizedet kéne szedni. Soha nem tanítottak, hogy lenne kötelező egyházadó, amit ma oly divat szedni sok vallásba. Sőt, vannak olyan vallások, ahol, hogyha valaki nem fizet egyházadót, akkor el se temetik, vagy nem részesítik sem keresztségben, semmilyen szakrális cselekedetben az embereket. Pedig Jézus Krisztus azt mondta, hogy amit ingyen kaptatok, azt ingyen adjátok. Jézus semmit sem tett kötelezővé. Sőt, nagyon sok történet van a Bibliában, amikor kérnek különböző adókat, templomadót és egyéb adókat a tanítványoktól, akkor Jézus nem egyszer beszél arról, hogy azok, akik Istennek fiai, azok, akik Istennek választottai, azok szabadok ettől. Tehát Jézus Krisztus újszövetségi egyházában, Krisztus gyülekezeteiben nincsen kötelező egyházadó. A Bibliában egyetlen egy újszövetségi ige nincs, ahol megfedtek volna egyetlen egy tanítványt, vagy egyetlen egy embert, aki nem adott volna tizedet, vagy nem adott volna kötelező egyházadót. Sok mindent megfednek, kezdve a hazugságtól, a paráznaságig, az istentelenségekig, mindenféle bűn fel van sorolva az Újszövetségben. De olyan, hogy valaki tizedet nem fizette, ilyen egyetlen helyen nincsen az újszövetségi egyházban pünkösd után. Azért nincsen, nem azért, mert ilyen probléma nem lenne, mert ugyanis ezekben az egyházakban, ahol kötelező egyházadó van, vagy pedig kötelező tized, ezekben az egyházakban és gyülekezetekben rendszeresen megfedik azokat az embereket, akik nem cselekszik meg ezeket az elvárásokat, amiket tőlük várnak. De az Isten igéjében, az apostolok cselekedetében és a páli levelekben, vagy a többi levelekben egyetlen egy ilyen ige nincsen, hogy bárkit is megfedtek. És ebből az következik, hogy nem az, hogy ezt betöltötték volna, mert olyan mindig van, hogy valaki a törvény vagy a szabályok ellen hág, hanem azért nem fedtek meg egyetlen egy ilyen embert sem, mert nem volt ilyen szabály a gyülekezetekben, hogy tizedet vagy kötelező egyházadót kellett volna szedni. Az Ószövetségben a lévita papságnak Isten törvénye alapján joga volt tizedet szedni. Krisztus kereszthalálával nem csak a lévita papság szűnt meg Isten akaratából, hanem a ceremoniális törvény is. A ceremoniális törvények megszűnésével együtt a tized adásának törvénye is megszűnt, mivel a tized a ceremoniális törvény része. Attól függetlenül, hogy Ábrahám tizedet adott Sálem királyának, attól még a hívőknek nem kell tizedet adni az apostoloknak. A körülmetélkedést is előbb adta Isten a törvényadásnál, mégsem kell a megtérteket csecsemő korukba körülmetélni, hiszen ezek mind a ceremoniális törvények részei. A zsidókhoz írott levél legfontosabb célja az, hogy bizonyítsa a zsidóknak, mind a pogányoknak, hogy a léviták és az Ószövetség szolgálatához képest az Új Szövetség és a Jézus Krisztusi szolgálat, mint főpapi szolgálata magasabb rendű és tökéletes, mivel Jézus Krisztus egyszeri áldozata tökéletessé teszi a hozzájárulókat. És ahogy mondja a zsidókhoz írott levél 7. fejezet 12. verse, mert a papság megváltozásával szükségképpen megváltozik a törvény is. Tehát az Új Szövetségben, az újszövetségi egyház
nem hitelesíti a tizedszedést, sem az egyházadót, és azt, amit nem ír elő, arra nem lehet kötelezni senkit sem. Amennyiben valakitől ezt a gyakorlatot várják el, mindezt megtagadhatja a názáreti Jézus Krisztus nevében, és felszólíthatja ebből a gyakorlatból való megtérésre az egyházát és gyülekezetét. Amennyiben nem hajlandó megtérni, akkor joga van arra, hogy Isten kegyelméből megkeresse azt a gyülekezetet, azt a közösséget, ahol nem kötelezik arra, hogy ő kötelezően tizedet adjon. Sajnos nem csak a tized gyűjtésének gyakorlata sátáni csúsztatás, amelynek gyökerei a középkorban nyúlnak vissza, és a protestáns ébredések a 16. és 20. századig nem kaptak erre vonatkozólag világos kijelentést, attól függetlenül Isten elhozta azt az időt, hogy világossá tegye Isten akaratát ebben a témában is. Isten azt kívánja tenni, hogy helyreállítsa az Isten szempontjából az adakozásokat. Mert Isten teljesen látja azt az igazságtalanságot, azt a szabálytalanságot, amit elkövetnek a gyülekezetekbe és az egyházakba Isten igéjének kijelentéséhez képest. Ugyanis nem lehet azonos mércével mérni az embereket. Igazságosabb törvényt hozott el az új szövetség által Jézus Krisztus az Ószövetséghez képest, amiről kinyilatkoztatja Pál apostol is a Szentlélek által, hogy nem volt tökéletes. Nem volt tökéletes, és nem volt teljesen igazságos a tized sem. Miért nem? Mondhatod azt, hogy hát igen, ugyanannyit fizetett az az ember, aki szegény volt, tehát a szegény jövedelmének, a kis jövedelmének a kis tizedét adta, míg a gazdag ember a nagy jövedelmének a nagy tizedét adta. Attól függetlenül igazságtalan. Mert olyan embertől, aki már a létminimum alatt keres, vagy éppen annyit keres, hogy éppen annyira elég neki, hogy abból az eledelét biztosítsa. Attól az embertől várnál el azt, hogy tizedet fizessen? Azért, hogy még éhezzen. Míg a másiknak semmi problémát nem jelent milliókból, 10 milliókból fizetni tizedet, mert semmit nem jelent neki a megélhetésében. Ezért állította helyre és egy tökéletesebb szövetséget kötött Jézus Krisztus az Atyával, az ő népéért, a vére által. És elhozta a szabadítást. Elhozta az anyagi javakban a szabadságot. Az új szövetségben nincsen előírt kötelező tized. Mindenkinek szabad jogában van az, hogy mennyit adakozik és mit ad. És későbbiekben ezeket is tanulmányozzuk. Milyen az Isten akarata szerinti újszövetségi adakozás és a vendégszeretet? Az egyház létrejötte után a tized gyakorlata teljesen megszűnt az egyházban, amelyet Jézus Krisztus által alapított szentek szükségére történő adakozás és a vendégszeretet gyakorlata váltotta fel. Tehát az új szövetségben nincs ilyen, hogy tized, olyan sincs, hogy kötelező egyházadó, amit mit tudom én általában különböző vallásokban évente egyszer szoktak szedni és begyűjteni,
Ilyen nincs az új szövetségben. Hanem olyan van, hogy adakozás a szegények részére, a szentek szükségeire, és a vendégszeretet gyakorlata. Ez van az új szövetségben. És föl szeretném olvasni a Római levél 12. fejezet 13. versét. A szentek szükségére adakozók legyetek, a vendégszeretetet gyakoroljátok. Ezt mondja a rómaiakhoz írott levélben Pál apostol. Nem a tizedről beszél, hanem a szentek szükségeiről. Az a probléma, és egy óriási probléma van a gyülekezetekben, a tradicionális protestáns gyülekezetek tömegében, de ugyanez igaz a történelmi egyházakra. Kikövetelik a nagy állami pénzeket a történelmi egyházak, másik gyülekezetek kikövetelik a tizedet az emberektől, amikből különböző létesítményeket tartanak fönn, túlnyomó részben hiába való dolgokat, amelyek helyett nem ezeket kéne cselekedni, hanem maga Isten azt parancsolta Jézus Krisztus által, hogy ne feledkezzünk meg a gyülekezetben lévő szegényekről. Az mit jelent? Azt jelenti, hogy Jézus Krisztusnak elsősorban nem templomokra van szüksége, fizikai létesítményekre. Ugyanis a tanítványok azok jellemzően a saját házaikba jöttek össze, vagy pedig különböző a helyeken, akár még szabad területen is, sőt sok helyen titokba, azért mert üldözték őket, és ezek az embereknél nem az épületek meg az egyháznak, a tulajdonának a gazdagítása volt a cél, meg hogy minél ékesebb és minél színesebb legyen az egyház, hogy minél dekoratívabb legyen, meg tele legyen arannyal, meg különböző bálványokkal, hanem ellenkezőleg. Isten számára Jézus Krisztusnak a teste, az Isten temploma, az minden egyes hívő. És hogyha egy hívő szenved ti közöttetek, akár szükségei vannak, anyagi szükségei, nincs elég élelme, nincs elég java arra, hogy föntartsa önmagát, vagy nincsen szálláshelye, vagy ruhája, akkor azért hozta Isten a szentek szükségeire való adakozást, hogy ebből azokat a gyülekezeti tagokat, akik közöttük szegényebb, azt fenntartsa.